Köszöntöm a nézőket, ez a Pannon Televízió fél hatos híradója, Friedrich Gertrud vagyok. Április 4-e van Izidor névnapja. Műsorunk elején érkezzenek a nap fontosabb hírei röviden. Meghalt a 2 éves Danka Ilić, 2 helyi férfit tartóztattak le, akik bevallották tettüket. A VMS-ből Vicsek Anna Mária lesz a Fidesz EP képviselőjelöltje. Folytatódott a Belgrád és Pristina közötti párbeszéd Brüsszelben, a szerb fél szerint továbbra sem közeledtek az álláspontok. Elfogadta a fejlesztési tervet a szabadkai VKT. Megölték a 2 éves Danka Ilićet, jelentette be a mai rendkívüli kormányülésen Alekszandar Vučić szerb államfő. Bratislav Gašić belügyminiszter délutáni sajtótájékoztatóján elmondta, letartóztatták a gyanúsítottakat, a helyi vízművek 2 dolgozóját, akik elütötték a kislányt, majd megszabadultak a holttestől. Danka Ilić testét még mindig keresi a rendőrség. Meghalt a 2 éves Danka Ilić, jelentette be a mai rendkívüli kormányülésen Alekszandar Vučić szerb államfő. 2 férfit tartóztattak le a 2 éves kislány meggyilkolásával összefüggésben. Jön a lassú veszt, ez a dete, naša malu Danku iz Bora, policija je uhapsila 2 lica, koja su ako ja ovo dobro razumijem, izvršilo ubistvo male Danke i koliko sam iz ove rečenice shvatio, priznali su delo obojica. A gyanú szerint a Bóri vízművek 2 dolgozója, az 50 éves S.J. Luka faluból, illetve a szintén 50 éves D.D. zloti lakos szolgálati járművükkel, egy Fiat Panda típusú autóval a Radomir Putnik utcában elütötték Dankát, aki állítólag a helyszínen belehalt sérüléseibe. Mindezt Bratislav Gašić belügyminiszter is megerősítette délutáni sajtótájékoztatóján. A 2 férfit a kislány édesanyja is látta a kapujuk előtt. Vozilo u kome su bili S.J. i D.D. je ispred kapije bilo 2,5 minuta i prema izjavi osumnjičenih tu su stali zbog potreba za toalet. Da bi potom, kada su krenuli, devojčicu udarili na nekih 30 do 40 metara od mesta zaustavljanja, automobilom je upravljao osumnjičeni D.D. dok je S.J. koji je bio suvozač izašao iz auta, otvorio vrata i telo devojčice koja je bila bez svesti prebacio u zadnji deo vozila preko alata. Tokom vožnje dogovorili su se da telo deteta negde bace, a usput ih je u 13.57 časova zaustavio otac devojčice koji je bio u automobilu i pitao ih je da li su videli devojčicu, na što su odgovorili negativno. Po izlasku iz Banjskog polja u 14 časova zaputili su se starobanjskim putem i prilikom dolaska na deponiju na kojoj su se zadržali minut i 49 sekundi, S.J. je uzeo dete i bacio ga na bedem na kojem je bila gomila smeća, dok je D.D. za to vreme bio pored auta pazeći da neko ne naiđe. Mindkét férfit 48 órás előzetes letartóztatásba helyezték. A rendőrségi szakértők az autó megtalált vérnyomok alapján azonosították Dankát. Gašić továbbá elmondta, hogy az elkövetők részletesen elmesélték a történteket, azonban a 2 férfi ellentmondásos információkat ad, egymásra hárítják a felelősséget. Arról is tudomásuk van, tette hozzá a belügyminiszter, hogy Danka holtteste egy másik helyen lehet, mivel az egyik férfi március 28-án visszament a holttestért a szeméttelepre. 10 napig tartott a keresés a 2 éves Danka Ilić után, aki a Bor melletti Bánszkopoljéből tűnt el. Az egész ország őt kereste, először aktiválták az országban a találj meg rendszert az érdekében, 4 napon át pedig egy bécsi szál is felbukkant, mondván a kislányt ott látták egy videófelvétel tanúsága szerint, erről azonban kiderült, hogy téves volt az információ.
A Vajdasági Magyar Szövetség ismét EP képviselőjelöltet állíthat a Fidesz színeiben, jelentette be dr. Pásztor Bálint, a VMS elnöke. A VMS elnöksége és tanácsa egyhangulag fogadta el a VMS elnökének január 22-én megfogalmazott javaslatát, miszerint Vicsek Anna Máriát, a VMS alelnökét jelöli. Mostanra a Fidesz is döntött a jelölt listáról, amelyen a befutó 8. helyen szerepel Vicsek Anna Mária, közölte a VMS elnöke. Mindent megteszünk, hogy a Fidesz sikeresen szerepeljen a június 9-i magyarországi EP választásokon, hiszen nagyon fontos, hogy a velünk azonos értékrendet valló képviseljék érdekeinket. A Fidesz jelölt listájának első helyezettje Deutsch Tamás. Dr. Pásztor Bálint megköszönte Deli Andornak, hogy 10 évig szolgálta hatékonyan európai parlamenti képviselőként a közösség ügyét. Elkötelezett munkájára a jövőben is számítok, immár a VMS tanácsának tagjaként is, fogalmazott dr. Pásztor Bálint. Nem csak a vajdasági magyarságnak az érdeke, hogy ott nekünk legyen képviseletünk, hanem Szerbiának is, hiszen tudjuk azt, hogy Magyarországot is és Szerbiát is nagyon gyakran érik különböző megalapozatlan vádak a brüsszeli bürokrácia részéről és az Európai Parlamentben is különböző liberális csoportosulások részéről. Éppen ezért nagyon fontos az, hogy ezekre érdemben ott helyben azonnal reagálni lehessen. Az elmúlt 10 évben Deli Andor volt 2 mandátumban Fidesz színekben VMS-esként európai parlamenti képviselő, most pedig a választásokat követően, amennyiben mi mindannyian június 9-én a Fidesz-KDNP listájára szavazunk, akkor Vicsek Anna Mária személyében továbbra is lesz képviselőnk. Mielőbb létre kell hozni egy csapatot, amely azért harcol majd, hogy megakadályozza Koszovó felvételét az Európai Tanácsba, az Európa Tanácsba, amiről április 16-án ülésezik majd a tanács, jelentette ki Alekszandr Vučić, szerb államfő a mai rendkívüli kormányülést követően. A szerb elnök arról is beszélt, hogy április 8-án fontos tárgyaláson vesz részt Emmanuel Macron francia elnökkel. A számos fontos téma egyike pedig a nukleáris energia lesz, amiben Franciaország élen jár. Vučić elmondta, 2050-re Szerbia energiafelhasználása megnégyszereződik. Erre lehet válasz a nukleáris energiába való befektetés. A szerb államfő érintette a brüsszeli háromoldalú egyeztetéseket is Koszovó kapcsán, amivel kapcsolatban azt mondta, semmi jóra nem számíthat Szerbia. Teški i važne zadatke pred nama, te bih zamolio sve članove vlade, bez obzira na to koje će funkcije obavljati u narednom periodu, da posvećeno, ozbiljno i odgovorno rade na izvršavanju svih zadataka, zato što je to nešto što je za nas od suštinskog značaja, od najvećeg značaja, rekao bih, i za opstanak zemlje i građana. Folytatódott ma a Belgrád és Pristina közötti párbeszéd Brüsszelben, amelynek fő témája a dinár betiltása volt Koszovóban. A hármas találkozón ott voltak az EU képviselői is. A szereplők együttes találkozóját megelőzték a külön-külön lefolytatott tárgyalások, amelyen Miroslav Lajcsák, a Belgrád és Pristina közötti párbeszédért felelős uniós külön megbízott beszélt Petar Petkovicsal, Szerbia-Koszovó ügyi irodájának vezetőjével. Petkovics elmondta, nem igazán közeledtek az álláspontok a mai fordulós során sem. Szerbia ugyanakkor kitartott a saját elvárásai mellett, ami a dinárt és a pénzforgalmat illeti. Hozzátette, kompromisszumos megoldásra törekedtek, Pristina azonban mindezt elutasította. Kicsivel több mint egy hónapon belül ez a 4. alkalom, hogy Belgrád és Pristina az EU közvetítésével Brüsszelben tárgyalta a dinár koszovói használatának betiltásáról. Lajcsák a közelmúltban reményét fejezte ki, hogy a mai tárgyalások során sikerül áthidalni a fennmaradó részt. Nézeteltéréseket. Ideiglenes megállapodást kötött a Nyugat-Balkán reform és növekedési alap létrehozásáról az Európai Tanács és az Európai Parlament elnöksége. A megállapodás szerint az alap lefedi a 2024 és 2027 közötti időszakot, és várhatóan az EU a nyugat-balkáni partnereinek legfeljebb 2 milliárd euró támogatást és 4 milliárd euró hitelt biztosít, amivel kiegészítik a meglévő előcsatlakozási támogatási eszközt, és jelentősen növelik a régió pénzügyi
pénzügyi segítését. Várhelyi Olivér uniós bővítési biztos üdvözölte a megállapodást. Úgy fogalmazott, hogy ez a régió fokozatos integrációjának támogatását jelenti, ami már a csatlakozás előtt is meghozza az EU-tagság előnyeit, gazdasági növekedést eredményez, valamint hozzájárul a gazdasági különbségek csökkentéséhez. A vízhálózat bővítése a szabadkai Maghetes és az Orkahelyi közösségek területén, a Palicsi Egészségház felépítése, valamint a szeméttelep rendezése is szerepel egyebek mellett Szabadkaváros 2024 és 2026 közötti időszakra vonatkozó fejlesztési tervében, amit ma fogadott el a szabadkai képviselőtestület. A 13 napirendi pont között szerepelt Szabadkaváros alapszabályának módosítása is, amelyet a honvédelemről szóló törvénnyel hangoltak össze, meghatározva a polgármester, a városi tanács, illetve a városi képviselőtestület hatásköreit, hadi, illetve rendkívüli állapot bevezetése esetén. A szabadkai képviselőtestület 45. ülésén elfogadta Szabadkaváros középtávú fejlesztési tervét, amely számos beruházást irányoz elő. Az ellenzék szerint viszont ez a terv nincs eléggé részletesen kidolgozva. Észrevételük volt az Alsóváros kataszteri község területén tervezett naperőművek kiépítése kapcsán is. Imamo jeden vrlo loš predlog da se te elektrane grade na poljoprivrednom zemljištu i to će se graditi na poljoprivrednom zemljištu druge klase koje je vrlo visokog kvaliteta i na kojem se mogu gajiti poljoprivredne kulture. A középtávú fejlesztési terv a hosszú távú tervnek a kivonata, és egyértelműen összhangban áll az országban hatályos előírásokkal, hangsúlyozta Kern Imre alpolgármester. Hozzátette, ez a terv sok projektumot tartalmaz, amelyek a polgárok érdekeit szolgálják. A napelempark tervével kapcsolatos kritikákra válaszolva elmondta, az sem lett volna jó, ha a napelemparkot a város északi részére, a természetvédelmi terület közelébe tervezték volna. Nagyon fontos az is, hogy ez gyakorlatilag nem az önkormányzat számára lényeges, hanem az egész ország számára érdekes, hogy megfelelő napenergia, illetve szélenergia források lépjenek be a rendszerbe, és ne csak a foszilis energiákra hagyatkozzunk, hiszen a szén mennyiségek előbb-utóbb kimerülnek. Másik az is lényeges, hogy már tavaly is be kellett hoznunk szenet, hogy működjenek a hőerőművek. A VKT ülésén elfogadták a Felső Tavankútra és a Sétaerdei Sport és Rekreációs Központra vonatkozó általános szabályozási terv kidolgozásáról szóló határozatokat is. Emellett a képviselők megszavazták a polgári jogvédő éves beszámolóját, és személyi kérdésekről is döntöttek. Több napos határon átívelő lovastábor tartottak Topolyán. Az eseményre magyarországi vendégek is érkeztek, ezzel is tovább mélyítve a magyar-magyar kapcsolatokat. A rendezvény ma egy lovas konferenciával zárult a topolyai tópartján. Lovaglásra és barátkozásra is jutott ideje annak az 50 vajdasági és magyarországi fiatalnak, akik részt vettek a Topolyán első alkalommal megszervezett lovas táborban. Ez az esemény a Kárpát-medencei lovas program segítségével tudott megvalósulni lovas klubunkban, az Alexandra Lovas Egyesületben. Ez egy nagyon nagy feladat és kihívás volt a számunkra, ugyanis az anyaországból is érkeztek diákok. Meg kell említenem, hogy számunkra nem kis feladat volt, hogy a nagy hírnevű mezőhegyesi Ménes birtokot láttuk vendégül, akik egyébként a program szerves részei voltak. A lovastábor záró konferenciáján Dallos Gyula magyarországi miniszteri biztos, mesteredző, örökös magyar bajnok is előadást tartott. Történelmi a pillanat, ilyen nagyon-nagyon régen volt, és pontosan a Nemzeti Lovas Programnak kötelező része, hogy az anyaország törődik azzal, hogy a nemzet az éljen, és az adott országok lovas kultúráját segítve egymást, mert a Kárpát-medencében
a ló, a szabadság és az összetartozás jelképe. A lovastábor és a hozzátartozó konferencia nem csak a magyar-magyar, hanem a szakmai kapcsolatok szempontjából is jelentős, mondta Pap István, a Magyar Lótenyésztők Országos Szövetségének elnöke. Nagyon fontos nekünk, hogy a határon átnyúló kapcsolatokat tartsuk, úgy, mint magyar emberek között, úgy, mint a lótenyésztésben, a szakmai tekintetben, és azt látjuk, hogy Magyarország lótenyésztése igen gazdag, a tenyésztés szervezés magas szinten van, és mi szeretnénk segíteni a Kárpát-medencében élő magyaroknak, és főleg azoknak a lótenyésztőknek, akik hasonló fajtákat tenyésztenek, mint mi Magyarországon tesszük ezt. Az eseményen egyebek mellett szó esett a vajdasági vágtáról is, amely évről évre egyre nagyobb tömegeket mozgat meg. Nem véletlenül mondják azt, hogy a magyar egy lovas nemzet, ezt a történelmünk évszázadai bizonyítják, és ezért fontos, hogy a maihoz hasonló rendezvényeken egyrészt a tudást megosszuk egymással, illetve a szakemberek megosszák egymással ezt a tudást, másrészt, hogy vajdaság benne maradjon ebben a magyar-magyar vérkeringésben, és éppen ezért jelentős az, hogy minden évben megrendezzük a vajdasági vágtát is, mint a budapesti nemzeti vágtának a vajdasági előfutamát, és ez az idén is így fog lenni május 25-én. Érkezik a kétszeres vágtagyőztes. A vajdasági vágtának idén is a szabadkai lóversenypálya ad majd otthont május 25-én. A döntőbe megnyeri Temerin a negyedik előfutamot. Betilthatják az energiaitalokat a kiskorúak számára Magyarországon, olvasható a hiradó.hu oldalon. Az energiaitalok dobozain ugyan fel van tüntetve, hogy a magas koffein tartalmuk miatt nem ajánlott gyermekeknek, ezt azonban sokan figyelmen kívül hagyják. Másfél évvel ezelőtt 14 éves fiú energiaital fogyasztása miatt halt meg egy általános iskolában. A mentők 250 hasonló esettel találkoztak az elmúlt évben. Enyhébb esetben izomremegést, szédülést, mellkasi fájdalmat, súlyosabb esetben azonban akár szívritmus zavart, eszméletvesztést és hirtelen halált is okozhat. A veszélyt fokozza, hogy sokszor nagy mennyiségben és alkohollal együtt is isszák. Ezért nyújtották be a képviselők a gyermekek egészségének megőrzéséről szóló törvényt. Nézzük, mi lesz még a híradóban. Véget ért a Szabadkai Városi Könyvtár olvasás népszerűsítő játéka. Hazai közönség előtt lép pályára a TSC szombaton. Most nézzük, mi lesz a közügyekben. Loboda Árpádhoz kapcsolunk. Szia, mivel készültetek? Szia Gertrud, köszöntöm a híradó nézőit. Véget ért a kutatás, 10 napon keresztül keresték a 2 éves Dankát, de tragikus véget ért az akció, amit nap-nap után lélegzett visszafojtva követett, csak nem az egész ország. Miután a bűnözöző szervek őrizetbe vettek 2 férfit, akiket a kislány meggyilkolásával gyanúsítanak, most egy illegális szeméttelepen keresik a testét. A közügyekben összegezzük a történteket és az első reakciókat. Ezután a Szülőföldön magyarul program részleteiről lesz szó, ugyanis megjelent az idei pályázat, de számos különbség van az eddigiekhez képest. Elektromos kerékpárok, robogók, rollerek, hasznos kis járművek gyakorlatilag fillérekből üzemeltethetők, és még engedély sem kell hozzájuk. Ez utóbbi a napokban Szabadkán majdnem tragédiába torkolott, amikor 2 kiskorú a közlekedési szabályokra fittyet hányva egy mellékútról hajtott ki. Csak a sofőr lélek jelenléte akadályozta meg az ütközést. Stábunk annak nézett utána, hogy milyen törvényes háttere van ennek a témának. A híradó után várom Önöket, tartsanak velünk. Köszönjük szépen. 39%-kal, azaz 624 millió dinárral bővült Topolyán az önkormányzati költségvetési keret az elsődlegeshez képest. Emiatt volt szükség a költségvetés első módosítására. A topolyai képviselőtestület ma elfogadta a foglalkoztatási cselekvési tervet is, amire idén 13 millió dinárt irányzott elő az önkormányzat, valamint a 2024 és 2026-os időszakra vonatkozó idegenforgalmi cselekvési tervet is megszavazta. Napirenden szerepeltek emellett a községi alapítású vállalatok és intézmények munkajelentései és idei évi tervei, személyi kérdések, valamint az ombudsman éves jelentése is. Az önkormányzat sikeresen pályázott, elsősorban a tartományi nagyberuházás igazgatóságnál,
és biztosítottuk így az eszközöket ez a pályázat által a fedett medencének a befejezésére. Ugyanakkor az önkormányzat, azaz a művelődési ház sikeresen pályázott a Magyar Nemzeti Tanácsnál, és a Magyar Nemzeti Tanács 87 millió dinárt irányzott elő a valamikori hotel épületének az átépítésére, amely egy közigazgatási, művészeti, közösségi épület komplexummá fog majd átalakulni. Mindkét munkálat folyamatban van, a munkálatok jól haladnak, és a kivitelezőknek a következő év első negyedévében kell, hogy befejezzék ezeket a munkálatokat. Ugyanakkor a költségvetés módosítással biztosítottuk az eszközöket ebben az évben is az energiahatékonysági programra. Erre a célra 10 millió dinárt irányoztunk elő. A mezőgazdasági termelőknek a támogatására 14 millió dinárt irányoztunk elő. Elfogadták a 2024-es Magyar Kanizsa községi foglalkoztatási cselekvési tervet a csütörtök délelőtt megtartott Magyar Kanizsai Községi Képviselőtestület 29. ülésén. A tervet az önkormányzat az ez évi költségvetésből finanszírozza majd. Szó esett még a Martonoshoz tartozó naperőmű területére vonatkozó részletes szabályozási tervről is, valamint elfogadták számos intézmény, többek között a Zentai Levéltár, a Magyar Kanizsai Egészségház, a Magyar Kanizsai Szociális Központ 2023-as évi munkájáról szóló határozatot is. Egy községünk 5 millió dináros keretösszegből gazdálkodva idén is meg tudja valósítani 20 személy foglalkoztatását 4 hónapon keresztül a közmunkaprogram keretein belül. Ezzel az intézkedéssel minden bizonnyal hathatósan tudjuk támogatni a programban résztvevő munkanélküli személyek visszailleszkedését a munka világába. A folyamatban partnerünk a Nemzetközi Foglalkoztatási Szolgálat. ...220 könyvvel gazdagodott a József Attila könyvtár horgosi kirendeltsége az online antikvárium Zenta által hirdetett versenyen. Az egyik legnépszerűbb közösségi oldalon közzétett online versenyre a könyvtár és a művelődési ház közösen nevezett be, ahol a legtöbbet kedvelt kép lett a nyertes. A közösség összefogásával és szavazatai által a több mint 1000 eurós könyvcsomag tartalmaz gyermek, ifjúsági és felnőtt könyveket, regényeket, verses köteteket. A Horgosi könyvtár igen gazdag könyvállománnyal rendelkezik, a most megnyert csomag által pedig remélhetőleg további új tagokkal bővül az intézmény. A Horgosi könyvtárunk egy nagyon kedvező pozícióban van ilyen szempontból, hiszen nagyon sokan bejárnak a könyvtárba, kisebbek és nagyobbak is. Persze ehhez hozzá kell tenni azt is, hogy már az óvodáskorban az óvónők is nagyon szépen az olvasásra nevelik a gyermekeket, és különböző foglalkozásokra jönnek el hozzánk, akik szintén csoportostól beiratkoznak, későbbiekben pedig a szülőkkel visszajönnek, és ők is akár családilag egyénileg beiratkoznak a könyvtárba, így aztán visszajárnak. Az idősebbekről nem beszélve, akinek már megvan, hogy mit szeretne, hol kell, hogy keressék, ők is pozitív és jó olvasója a Horgosi fiókönyvtárunknak. Dudás Károly a Nagy Merénylő című könyvét mutatták be tegnap Óbecsén a Tán emlékházban. A Vajdasági Magyar Jogász Egylet kiadásában 5 évvel ezelőtt megjelent regény a Biatorbágyi rémként elhíresült Csantavéri Matuska Szilveszterről szól. 1931-ben 22 ember életét követelte az a vasúti merénylet, amelynek elkövetéséért a csantavéri származású Matuska Szilvesztert börtönbe zárták. Cellájából írt leveleit is felhasználva született meg Dudás Károly, a Nagy Merénylő című regénye. Az írót régóta foglalkoztatta hírhet földiének ellentmondásokkal teli élete. A világ első terroristája volt, 22 ember halála szárad a lelkén, de ugyanakkor kiváló festőművész volt, kiváló föltaláló, a Magyar Föltalálói Hivatal, Találmányi Hivatalba rengeteg bejegyzett találmánya van, kiváló orgonaművész, és ráadásul én még beszéltem idős asszonyokkal, akiket tanított, rajongással beszéltek róla, hogy kiváló tanító is volt. Ugyanakkor seftelt, ugyanakkor próbált megélni a háborús körülmények között, és nem szabad egy pillanatig sem elfelejteni azt, hogy azért végső soron mégis tömeggyilkos volt.
A regényt a Vajdasági Magyar Jogász Egylet adta ki 2019-ben. A kötet részletesen foglalkozik az izgalmas perrel, amelynek során életfogytiglani fegyházra ítélték Matuskát. A jogász végzettségű Szakállas Zsolt többek között ezért is olvasta élvezettel a könyvet. A jogászoknak is érdekes, de szerintem általánosságban nézve a közönségnek, mindenkinek valójában ajánlom, hiszen a jogi dolgokon kívül nagyon fontosak a történelmi események leírása is, és hát az eszményi gondolkodás menete is. A magyar kormány támogatásával kiadott könyv a Vajdasági Magyar Jogász Egylet honlapján rendelhető meg 500 dináros áron. Idén több mint 1000 gyerek kalandozott Könyvországban a Szabadkai Városi Könyvtár olvasás népszerűsítő játéka keretében. A vetélkedőn különböző gyermekmesékre vonatkozó kérdéssorokat kaptak az általános iskolások, a helyes válaszokért pedig szebbnél szebb ajándékokat kaptak. Sportfelszerelés, taneszközök, utalványok és egy vadonatúj kerékpár is szerepelt az ajándékok között, melyekért csupán egy mesét kellett elolvasni és a hozzátartozó kérdéssorra felelni az általános iskolásoknak. Az egyik legnépszerűbb mese a Kismalac és a Farkasok volt az alsósok körében. Oda volt írva nyomtatottan, hogy mi volt a mesében, és te neked hogy lenne jó folytatni a mesét, és akkor az egy kicsit sokáig eltartott, amíg a többiek leírták. De egyébként te mit válaszoltál rá? Hát az volt, hogy felmászott a fára, és akkor, hogy mit csinált tovább a kismalac, elkezdett üvíteni, és a farkasok mind elszaladtak. A Szabadkai Városi Könyvtár nyereményjátékának legfőbb célja, hogy felébressze a gyermekekben az olvasás iránti szeretetet. Mit kaptál? Egy könyvet. És milyen érzés volt, amikor megtudtad, hogy nyertél valamit? Nagyon jó. És máskor is fogsz majd jelentkezni erre a versenyre? Igen. A vetélkedő zárónapján 260 ajándékot osztottak ki a legügyesebbek között. A fődíj, azaz a kerékpár Sipraga Ajtanához került. Az osztályban rajzoltuk, a könyvtárban megírtunk, és ennyi. És milyen érzés volt, amikor megtudtad, hogy te lettél az első helyezett? Hát jó, nagyon. A Kalandozás Könyvországban elnevezésű vetélkedőt 16 éve szervezik meg, és minden évben nagy érdeklődés övezi. Minden évben a sorsolást a Gyermekkönyvek Nemzetközi Napján április 2-án rendezzük. Most tolódott egy picit a húsvéti ünnepek miatt. Ilyenkor nagyon sok gyereket várunk, mind a részletvevőket meghívjuk, aki szeretne, aki tud, jöjjön el, és a gyerekek húzzák ki egymást. Ezt a 260 ajándékot mind ők húzták ki egymást. A szervezők jövőre is számítanak a diákok részvételére. Mint minden évben, a tervek szerint a következő évben is februárban és márciusban rendezik meg. Ebben az időszakban kedvezményesen 1000 dinár helyett 300 dinárért iratkozhatnak a gyerekek a könyvtárba is. A Szabadkai Vöröskereszt idén is megünnepli az egészség világnapját, ami április 7-én van. Az idei jelmondatuk az én egészségem, az én jogom. Különböző programokkal készülnek minden korosztály számára. Ezek holnap április 5-én kezdődnek, és április 7-éig tartanak. Első nap versenyt rendeznek az általános és középiskolás diákoknak, ahol a tanulók felmérhetik tudásukat az egészségről. Az azt követő napokon további akciókat szerveznek az egészség megőrzéssel kapcsolatban. Így szeretnék felhívni a figyelmet arra, hogy mindenkinek joga van az egészségügyi ellátásra, valamint arra, hogy az orvosok által nyújtott szolgáltatásokat a lehető legmagasabb minőségben vehessék igénybe. A Vöröskereszt mai sajtótájékoztatóján dr. Mirjana Dakic általános szakorvos arról beszélt, hogy rendkívül fontos a helyes étkezés és a vízfogyasztás az egészségünk megőrzése érdekében.
A pékek között a legjobb lett a Szabadkai Vegyészeti és Technológiai Iskola diákja Márián Kátáncsítja a 22. országos élelmiszeripari versenyen. A Topolyai Mezőgazdasági Iskolában és Diák Otthonban megrendezett eseményen 15 szerbiai iskola vett részt. A háromnapos versenyen az élelmiszeripari ágazat tanulói, azaz a leendő hentesek és pékek közül összesen 41 végzős diák bizonyíthatta elméleti és gyakorlati tudását. Márián Kátáncsítja mind az elméleti, mind pedig a gyakorlati részben kitűnően szerepelt. Célja, hogy egyszer saját pékséget nyisson, és burek készítő szakember lehessen. Republicsko takmičenje se održavalo u Bačkoj Topoli. Proizvodio sam pletenicu. Takmičenje se sastoji od tri dana. Znači, prvi dan je teorijski deo, rade se zadaci, 30 pitanja. Drugi dan se radi proračun sam i zames pletenice. Hazai közönség előtt lép pályára a TSC labdarúgó csapata a Szuperliga következő fordulójában. A topolyaiak szombat este a Csukaricski együttesét látják vendégül. A belgrádiak az előző fordulóban a Vojvodina vendégeként pontot tudtak rabolni. A TSC arénában azonban ez valószínűleg sokkal nehezebb lesz, hiszen Zsárko Lazetić játékosai jó formában vannak, és a legutóbbi 4 bajnoki meccsüket megnyerték. A TSC a harmadik, a Csukaricski pedig a negyedik pozícióból várja az összecsapást. A mérkőzés szombat este 8 órakor kezdődik Topolyán. A híradó végéhez értünk, nézzük, melyek voltak kiemelt témáink. Meghalt a 2 éves Danka Ilić, 2 helyi férfit tartóztattak le, akik bevallották tettüket. A VMS-ből Vicsek Anna Mária lesz a Fidesz EP képviselőjelöltje. Folytatódott a Belgrád és Pristina közötti párbeszéd Brüsszelben. A szerb fél szerint továbbra sem közeledtek az álláspontok. Elfogadta a fejlesztési tervet a Szabadkai VKT. Köszönjük figyelmüket, maradjanak továbbra is a Pannon Televízióval, hisz pár perc és kezdődik hírháttérműsorunk a közügyek. Híradóval legközelebb 8 órakor jelentkezünk. Viszontlátásra!